Nem tedd le a fejedre, a fejed is nem fasza. Na, fel fogok esni. Rambo, kenjed! Isten fasza! Elcsúszott a Halljatok fel, hogy ember. Mehet! Veszed? Igen? Jó, figyelj Tati! Böjj te! Nem éled túl! Ó, keci. Úgy de jó volt kettő! Visz egyet. Még kell De hogy egyet. megyek? Még egyet! De gyere még egyet. Még egyet! Nem lépett rá rendesen. Hát de valami. Jó a fejét! Fogalmazd meg a gyerbe. Induljál! Nem tudsz lejjebb. Induljál, jó van ott! Jó van ott! Fejtelme, basz meg, Geci. Mehet! Ne rögjél! Kenjen már. Nem veres. Menjél már! Fogyik a film! A hátamat! Figyelj! Figyelj! Gyere, böjj te! Milyen vagy? Gyere már! Gyere, megyek. Tartom el! 2.0, kenjed! A kalamago! Találugrás, ripásként alasztom! De hasonló! De hasonló! Geci! A fasz! Megcsúszott a lábot, hé! Bocsi! Úgy számolom. Na, állj be! lesz jó, nem lesz Állj jó. be! Álljál be! Figyelj, így kéne, ezt így kéne hozzá ki. Így, Böjt álljon. és akkor így érted, én a lábamat elpözbe teszem akkor.